Jaj. Hello. Hello, dvárk. Mi van? Akartam valami... Eltűnt a hang, de itt van, megjött. Csak benyomtam egy random zenét, aztán rájöttem, hogy... Na jó, mégse. Ez egy prank volt. Ennek itt véget kell vetni. Úgyhogy mégse. Nem tudtam, hogy miféle zenét nyomjak be. Nektek is Ignis... Most sorold fel. Két kezeden sorold fel, mert egyen nem tudod, hogy hány ismerősödnek van Ignisze. Vagy a családban hány embernek van Ignisze. Vagy legalább Suzuki Swift. Egy sem! Az nem létezik. Nincs magyar ember Ignis nélkül. Hazudsz. De senkit nem ismertek, akinek Ignisze van? Várjuk, a Mortírnek milyen soundtrackja van? Hogy tartogatni kéne? Mortír 3? Több Mortír? Van Mortír 2 meg 3? Ez most vicc? Sőt, Mortír 4? Hát ez egy sikerszéria. A Mortír 2093 az a Mortír 4? A jövő... Nem, az a Mortír 1, nem? Na várjunk. Ez konkrétan egy sikerszéria. Velem elhitették azt, hogy ez egy failure, ez a játék. Igen, azzal fogok játszani. Hát ebben reménykedtem, hogy azzal fogok játszani. Azt mondta a Pablo, hogy sőt, még senki ismerősnek nincs Suzuki-ja. Ennyire átrendeződött a magyar társadalom az utóbbi 10 évben, hogy mindenkinek már csak importált Audi-ja, meg Volkswagen-je, meg BMW-je van. Ez felettében aggasztó, nem? Hol van a jó, megbízható Suzuki? Azokkal az import német autókkal csak a gond van. Na hát a Suzuki SX4, olyat akartunk venni az Ignis után. Anyukám olyat akart, mert annyira tetszett neki, de aztán kicsit lebeszéltük, meg ő is lebeszélte magát, hogy van egy tök jó Ignisünk, minek vennénk még egy másik autó. Úgyhogy szerencsére nem lett Suzuki 2.0 Ignis. Hát azért nevezték el úgy. Laser Blast. De jó, hát én ezt megnézzük a valóságos életben. youtube.com Mielőtt még gyűlnek az emberek a Majom-szigetre. Elég beérjük ide, hogy Laser Blast trailer. Na csá! Itt van az official trailer. Az SX4-et vagy a Mortírt? A sikerszériát. It's the story of a UFO that has landed and visitors from a galaxy light years away. Úristen, de ijesztőek ezek az UFO-k. Jézusom, de ijesztőek. Hát akkor jó, hogy nem voltam ott, hát spoiler lett volna, nem? On your chest. And a world that tried to take it away. They didn't know I noticed. I went to town sealed off. Hát ezt meg kell néznünk.
Remélem van valami feljavított minőségű, nem ilyen kockás, ami élvezhető nagyobb felbontású monitorokon. Hát ez a Laser Blast, ez érdekes. Úristen, nem döntöttük el, hogy mit fogunk nézni a héten az autós moziban. Az európai speedrun maratonon be fogom mutatni a Mortírt. Új basszus. Részt fogsz venni az európai speedrun maratonon? Most nézhetnénk valami nagyon régit, nem? esamaraton.com/schedule. Na nézzük. Ctrl F. Mortír. Ott van. Ott van. És 30 másodperc alatt ki fogod játszani? No sumo glitch. Mi ez a sumo glitch? Jaj, ez 30 perc... Hát ez... Jó, megdöntem a rekordodat. 29 perc, 59 másodperc alatt meg fogom csinálni. Kihívlak egy Shaolin leszámolásra. De te tudsz ilyen glitcheket, az nem ér. Mennek, ez július 27-én lesz. 22-17 a rekord. Tehát ezt fogod megkísérelni, és nem a rekordot fogod megdönteni a speedrun maratonon. Itt azért vannak turpisságok. Nem tudom mi a speedrun.com, itt lehet keresni, de ja, itt van. Mortír. Így van. A Mortír 2-3-ra nincs is. Ja, csak egy estimate kell. És a Mortír 2, az valaki... Egy orosz előre elvetted a stafétabotot, az a helyzet. 2 hónapja. Mortír 4, Operation Thunderstorm. Hát nincs itt a neved. Ezt hagy, én ezt a helyetben nem hagynám. Hát itt van a Toxic TT. Az orosz. Még work in progress. Melyik a Mortír 3? A Battle Strike Force of Resistance? Itt van. Nagy versenyben vagytok a Toxic TT-vel. De mondom, hát ez egy sikersorozat. Nézd meg, Mortír 1, és a 2 között 5 év alatt megkészült a Mortír 2. Utána 3 év múlva a 3, és a 4 egy év múlva. Mondjuk az már cash grab volt az a 4. egy év alatt meg összebaszták, nem? Nézd meg, megnézem a profilt, csak Mortír lesz mi. Esküszöm, csak Mortír lesz. De Varginha Incidents, Scooter Pro. És mi ez a... Ez mit jelent? Mi ez a kis pálca a trófeához viszonyítva? Meg itt miért van halálci csillagod a Disney's Extreme Goofy Skateboardingban? A Varginha Incidens. Megtörtént vagy nőtt. Custom badge-ek. Értem. Te figyelj, van olyan érzésem, hogy te olyan játékokban vagy első helyen a speedrun.com-on, hogy mások nem is játszanak. Kivéve a Mortír. Na jó, itt nem. A randban nem. A randban sokan játszanak.
Ice Climber, 18. Ez igen. Ez igen. Itt a híres magyar speedrunner. Visszaszívom. Hát itt már vannak. Jó, nem néztem rendesen meg a listát. Elnézést. No one lives forever. Itt van egy magyar, a Pibi. Ó, milyen kevés idő múlik ez az első meg a második helyezés. És mi ez a játék? Ez azért kíváncsi vagyok, hogy mi a franc ez. Ez nem a te videód, hát itt probléma van. És a Contract Jackre nem szeretnél speedrunolni egyet? Az is megvan. Kölcsönadom. Nem is ismered, mi? Ja, hát sok van, csak tudod, csak találtam egy régi játékot. Aztán beajánlom, de hát ha van rengeteg, akkor nem kell itt Nem irányadó a szavam. Nézzük meg, Contract, Jack. Mr. Monkey az egyetlen speedrunnerje ennek a játéknak. Tessék, lehetnék megint első. Szerintem ezt az 51 percet még én is meg tudom csinálni. De ezért nem fogok regisztrálni a speedrun.com-on. De várjunk, nézzünk vissza, hogy milyen dolgokat tart ez a francia bácsi. Far Cry 5-ben. Non-alternate endingben szóló, második. Láttad már a mesterlövészt? Nem. Oh, ez a Singularity is, ez egy jó játék. Tell me why. Tessék, ebben... De mi? Ez egy... Ebben hogy van neki... De hát ez egy tök híres játék, nem? Ebben hogy ő egyedül a speedrun rekordtartó. Sniper Ghost Warrior. Na, el volt kúrodva a keverőpult. A végfok! El volt kúrodva a végfok! Az nem végfok. A keverőpult az nem végfok. De mi volt elkúrodva benne? Nem is használtad? Bepalizott a csávó, esküszöm. És ezt elhitted neki? Ez milyen fasság az, hogy túl sok wattot kapott? Hát akkor szarrá forrósodna, nem? Na, a Kojima szemüveg jön. A Chillman nagyon ajánlotta a kontrollt, hogy játsszak vele hétvégén. Mi? Oh, Homefront! 3. helyezés. Nagyon kevés ember attemptel speedrunokat, az a helyzet. Nem látok elég nevet itt. Főleg a Homefrontnál. Vagy a Contract Jetnél. Ellen végben. Azt csak sokan megpróbálják. Azért mondom. Na, hát azért, na. Már jó régen próbálták. Jó, na, legalább meglett a szemüvegednek az ára.
De akkor mégse adod el a hangfalakat? Mulaka. Mulaka. Ez mi ez a mulaka? PlayStation 4, PC, Nintendo Switch. Meg is lehet nézni ám a runokat? Ja, mert bizonyíték nélkül nem ér semmit a run, ugye? Várjál, melyik run érdekel innen? Egyik se. Engem csak a mulaka gameplay trailer érdekel. Esküszöm, nagyon bepalizás szaga van ennek a csávónak. Úristen! Ne! Hát ha azt mondja, hogy más amúgy se veszi meg, ez akkora hülyeség. Mindig van valaki, aki megveszi, még a roncsot is. Mert a alkatrészben kurva sok van benne, amit el tud adni. De lehet, hogy nem palizott be. De én mindig így állok hozzá, hogy ha ennyire lóballol valaki, akkor inkább várok még egy hónapot, és eladom azért az árért, amit én gondolok helyesnek. Annyira úgyis megveszik általában. És mennyiért vetted azt a szettet, a keverőpultot, meg mindent egyszerre? Akkor ez neked zseppénz volt, akkor mindegy is, hogy bepalizott-e vagy nem. Ó, de furcsa ez a játék. Milyen messze fogsz elmenni, hogy megmentsd a törzsedet. Tudtam, hogy ezt fogja mondani. Hát tudod, ez egy indie játék, ami egy indie pixel játék, ami a depresszióról szól. Ah! 300-ért még nem a bepalizás. Szinten vagy szerintem. Én tudok józsolni. Megmutassam hogyan? Megmutatom. Most a Curse of Monkey Island című játék el fog indulni a számítógépemen. Olyan rossz volt a vicc, hogy majdnem elhánytam magam. Azt tudom, hol van a játék. iHall. Meg a Monkey Difficulty. Na ennyi. Elindult. Postfish. Ez mit jelent? Át kell írni a játék címét. Curse of Monkey Islandre. Ugyok vele, mint lavassű, ha már nekem pluszba jön ki, akkor nem veszítettem. Mondjuk, ja. De nekem nem, nekem csumi csenge, csőcsenge, csőcsá. Meg kell haraptatni magunkat a kutyával. Le kell szedni a szemüveget róla valahogy. Szereti a sajtot. Így van, figyelj, neked lett szemüveget belőle. Ennyi. Someone should really learn to properly extinguish. Na jó, megszurkodjuk azt a tüzet, hogy kigyulladjon a kutya. I can't use the dog. Mit tudok csinálni a tűzzel? Mit dobjak a tűzbe? Sütít? Varázsoljam el a tüzet? The magic wand has no effect on that.
Megolvasszam a sajtot. It doesn't look hot enough to. I Hűtőmágnes. can't use the magnet with that. Tojást nem rakjuk bele. Hát én nem That tudom. doesn't need to be augured. That doesn't need to be augured. I don't think he'd like that. That doesn't need to be augured. Miről beszélünk a He's kutyához. not very talkative. Nem lehet. I don't want that. Vedd el a kajáját. Elvettem! The doggy treats won't do any good with that. Ez az, megharapott! Ow! He bit me! Na most add a szőrét. Most már jó lesz. És kimész Svédországban? Jönköpingben lesz? I can't use the dog hair with that. This is some of the hair of the dog that bit me. Thanks. Malmöben. I found this egg for your hangover remedy. Thanks. That's all the ingredients I need. Let me quietly Malmö az mix nem up a... the deuce. Ott a Dánia határon van. Much better. Here, you can take the rest. Ha jól emlékszem, ott mentünk át busszal, amikor mentünk Dániába. És mennyi ideig tart? És milyen nyereményed lesz, hogy a Mortirt éppen leszpeedrunolod 30 perc alatt majd. Remélem legalább egy magyaróvajás szendvicset nyersz. Egy hét. Ja, mondjuk. Ott volt a dátum. És ez júliusban lesz. I don't believe we've met. Who are you? I am Griswold, last of the good soup Griswold. and proprietor of this hotel. You may have heard of us and our soup restaurant resort empire that stretches across the Caribbean. Well, This was once our proudest resort. In recent years, however, hard times have befallen the family Good Soup and left me alone in this rotting hotel. The Good Soup Plantation Resort Hotel and Casino. Rácsapsz az asztalra és mondod majd, hogy ki megmutatod a telefonodat, hogy ilyen Kojima szemüveget szeretnék. Ja, már tudod is, hogy holnap felmondasz. Ez Pestre, mint fogadó bizottság, egy magyaróvajás szendvicssel a kezedben repülőtérre, amikor visszajövünk. Jó, jó! Úgy is lehet BKV jeggyel menni a reptérre. Te, hányan mentek ki haverokkal amúgy? Ők is ilyen speedrunnerek? Fél korai még az éjszaka. Fél 12, hát akkor még akkor kezdődik az élet. És ők mit fognak speedrunolni amúgy? Hogy kerültek egyáltalán ilyenbe be? how's business? Oh, I need another drink. Not good, I take it. Just look around. No guests, no food, no entertainment. Not even the cannibals will come here. Shadow Warrior, My only Duke regular Nukem meg is a spooky Half-Life. old fortune Ó, teller a who lives Half-Life, over ez the menő. creeks.
És a Duke Nukemben melyik? Cadence either. A Forever. On your firstborn. Yes, right. Ugye? Why don't you try to liven the place up a little? Well, that's quite a story. Years ago, this hotel was one of the Egy Duke Nukem 3D, hát a klasszikus. Egyébként nagyon vicces, hogy én egy Duke Nukemmel se játszottam, csak a Foreverrel. You may have noticed the oddly shaped barbecue out on the patio. Yes, I did notice that. Well, that barbecue was the centerpiece of our nightly entertainment. Isn't a barbecue the central attraction of most sophisticated nightlife activities? Maybe, but no one else had a barbecue like this one. Every night the guests would gather round on the patio, Amúgy and at precisely 6 Adrián, o'clock. tehát most hát nem a te felelősséged, ugye, hogy életben tartsd a helyet. Mit akartam kérdezni? Azért a behelyettesítésről akartam, de hát hogyha felmondasz, akkor úgyis tehát, de nem az van, hogy ha felmondasz, akkor még maradnod kell egy hónapig? Tehát mert ugye itthon úgy van, hogy vagy egy hónap, vagy 2, vagy 3, attól függ, hogy milyen szerződést írsz alá. Tehát hogyha nem ők rúgnak ki, akkor még maradnod kell egy csomó ideig. Bár ez nem tudom, hogy gyakornoknál másképp van-e. Meg hogyha amúgy sem akarják megengedni, hogy részmunkaidőben maradj, hogy tálcájban legyél, akkor meg ja. Akkor megértem, hogy mondod, hogy csá. You'd light up a senses-shattering fireworks extravaganza? No. Do you want to hear the story or not? I'm sorry, I'm fascinated. Please, go on. Well, every night at precisely 6 o'clock, the volcano would erupt, and the lava would flow down the side of the mountain and into the special trough that runs beneath the Trough. barbecue. The guests absolutely loved it. So what put an end to the magic? One day, the volcano just inexplicably stopped erupting. Without our main attraction, the resort just lost its appeal. We've gone downhill ever since, and the volcano hasn't erupted to this day. Tragic. Vagy a sajtból lehet még kivágni. What happened to all the guests? After the place started to run down, Woo! they checked out. Törpilla! All except for one, the guest that never left. Is this gonna be scary? Because I warn you. Every night we heard strange noises coming from his room. Frightful crashing sounds that shook the entire hotel, each followed by the most horrible screaming and cursing. Then, one night, the sounds just stopped, but were replaced with a terrifying wailing and moaning. I had the room sealed and vowed never to enter that hateful place again. Would you let me into the guest room upstairs? No, it is locked for a reason. Let no man disturb the dark Már bementem, spirits nem? who occupy that room. Úgy kerülsz ilyen csoportokba, hogy nem akarok speedrunolni. Én nem vagyok jó. Én az ellentetje vagyok egy speedrunnernek. Maybe if you tried a more aggressive marketing scheme. Mint látod, Tried everything. nálam minden játék kétszer annyi idő. Stickers, extensive print campaigns. I even Én tried szeretem passing out vials of my own blood fel... into the slogan, Szeretem "My kielvezni az parents időt, were amit töltök a Rhode játékokban. Island, and all I got was this lousy De plasma." tényleg konkrétan egy That's ilyen just gross. antitézise vagyok egy speedrunnernek. Hindsight, I suppose it is. Van slow runner szakma? Hát amit láttam belőle, hát gyönyörű volt, hát imádtam, főleg a lábujjait az öreg Babsinak. Well, maybe if you booked some more entertainers. I booked a juggling match here a while back, but that didn't work out. Ráhúztam volna egy Rather jó a lábtyűt. moody guy. Kept talking about suffering for his art and all that. The guests hated him.
They actually cheered when he burst into flame during his firework. Igen, még van egy csomó cucc, hűtő is pölő. Hát azt is eladjátok, gondolom, a hűtőt. De a kérdés még mindig az, ha felmondasz, nem kell még egy hónapig maradnod? Németországban nincs erre jogszabály? Vagy azért, mert tanonc vagy, akkor nem kell? Maybe if you focused on Blood Island's rich history. What history? The Ah, island tehát has akkor a tanulsznak nem windmill kell, ja. and a lighthouse. There's not Nice. a whole lot to see. Maybe you should get out of the hotel business. Good soups have always been in hotel management. I've got to do Akkor my így part, egyszerű dolgod van keeping végül is. alive, booking rooms and mixing drinks. That's stirring. Excuse me, stirring drinks. No, I meant... Never mind. That's a shame. Sorry I brought it up. What do you know about the lost ring of Blood Island? Na, arról That's a very sad chapter in my family's history. My great-aunt Minestrone Goodsoup. Minestrone Goodsoup. Tennék egy jó minestrone. Jó leves! She had a thing for pirates. Olyan éhes vagyok. He came into port, she fell instantly in love, and they were engaged within the week. Then, on the eve of their wedding, he stole the fantastic Goodsoup diamond from her ring Good and soup sold it to diamond. smugglers on Skull Island. She wore the empty engagement band on her finger until the day she died, which was not long after. Some say she still haunts the Goodsoup family tomb. It is a sad story, is De it be not? kéne jutnom. Oh, I'm sorry, I wasn't listening. Could you repeat that? Get lost, Chowderhead. Passzal fej. Ó, de jó a Chowdert passzalnak fordítani. Hypothetically, how would one get into your aunt's tomb? I suppose you would have to die. Oh, crud. How can I get out to Skull Island? Well, there used Mennyi van? to Hát be ez a regular negyedik ferry chapter, out és to azt hiszem Skull 5 vagy 6 chapter Used to? van. Úgyhogy szerintem ma befejezzük már. Cold night, so the tale goes. The Welshman set out in his dinghy. The deep fog around Skull Isle obscured even the moon, but the Welshman could see the distant light of the Blood Island lighthouse. When he'd rowed half the distance, the light in the lighthouse was mysteriously smashed, and the poor Welshman was lost, almost never to be seen again. Almost? Well, there are those who say that late at night, if you stare into the fog long enough, you may see the flying Welshman rowing in his ghostly dinghy. Tehát nem bolygó hollandi, hanem repülő Velszi. Creepy. Nem Flying Dutchman, hanem Welshman van ezen a szigeten. This place sure is dead. Tell me about it. No guests, no food, no entertainment. If I weren't so insanely wealthy, I might get worried. Would you let me into the guest room upstairs? No, it is locked for a reason. De Let no man olyan, mintha disturb the lettem dark volna már spirits abban a who szobában. occupy that room. That's a shame. Sorry I brought it up. I'd like a drink, please. Sure. What will you have? Valami rafináltat szeretnék. Tölgy ízzel, agyamat az ormot. Amitől a mellem is kiszőrösödik, de egy olyan. Something to put hair on my chest. Got just the thing for you. It's not just refreshing, it's also a renewable alternative fuel source. Hey, don't I get one of those decorative umbrellas to go in my tropical drink? I don't think we have any. No, I'm wrong. I do have this one. Nice. Kaptam egy jó dagat kullancsot. Papa Pichu, here's your glass back. Papa Pichu. Ez a tiszta fej. Head be clear, for clearing foggy heads.
Ez a... Amit főztünk, ugye? Papa Pisu, kaptunk egy dagat kullancsot. Papa Pisu. Te tudok annyit inni, hogy meghalok vajon? Here you go, laddie. Jaj, most már mindig dagat kullancsot fogok kapni? Nem, most grogot kaptam. Ah, Papa Pichu, here's your glass back. Na vajon hánytól fogok kidőlni? I'd like a drink, please. Coming right up. Valami biztos lesz, ha sokat iszunk. Nem bírhatja ennyire jól az alkoholt. Ah, Papa Pichu, here's your glass back. Jó, 5-öt iszok meg, 5 a határ. 5 I'd után like a csak drink, please. Sure. tatrészeg lesz. Tacs? Tat? Hogy mondják? Tat, nem? Hajó seggerészeg. Segrészeg. Segrészeg. A hajó segge az a Ah, Papa tat. Pichu, here's your glass back. Na jó, még egy utolsót. I'd like a drink, please. Here you go, laddie. Here you go, lady. Ah, Papa Pichu, here's your glass back. Azt a kurva. Na jó. Nah, they go straight to my hips. Nem eszik uborkát? Na jó, vegyünk el egy brosúrát. It says, visit Big Whoop for an eternity of pain and torment. I mean, fun and laughter. If you're a pirate with a sturdy skeletal structure and a high threshold for pain, but high threshold for pain is crossed out and replaced with craving for adventure, then Big Whoop is the place for you. Visit Big Whoop. Do it right now. There's no pictures or maps or anything. It just says that it's an awful lot of fun. Honest. Big whoop. It's rubbery. It's a Big Whoop souvenir magnet. Nah. De hogy kell eljutni a Big Whoophoz? Tudnom kell. Mi? Ezt akartam mondani, hogy itt van a... de hát nem. Nem mindegy. Minerva Stronheim Good Soup. Baroness of Borscht. Egy jó borscs. Mindig jó I can't use kedvre the chisel derít. with that. It looks out onto the cemetery. Elveszem a névtábláját a néninek. I don't want to get her mad at me. Jó, akkor nem. Papa Pichu. Na jó, most mit tudnánk csinálni? Van kutyaeredelünk, van esernyőnk. Kis kiózanító cuccunk. Temető, tengerpart. The bottle's closed. Nyisd ki! Darn childproof caps? I can't open it. Nem tudja kinyitni! I can't use the nail with that. Akkor valami vedd. A véső jó lesz. That opened it. Haha! That doesn't look hungover at all. Na jó. Hát mi az, ha nem másnaposnak néz ki? Bob. I don't think he'd like that.
Úristen, a kutya a másnapos! Hát szemüveg van rajta, haló. A vén kutya, na annak adjuk át, tiszta fejed. Szegény másnapos, mint a szar. Na várjunk, állj. Lehet, hogy a kutya kajába kell Look over összekeverni. it all. Jó, akkor csak úgy odaadjuk őt. Yeah, I don't think he'd like that. I Ne! don't think he'd like that. That doesn't look hungover at all. I can't use the umbrella with that. Yeah, I don't think he'd like that. I can't use the umbrella with that. Vajon That mire doesn't look tudnám hungover at all. használni az esernyőt? Vagy a tiszta fejet? It's a Blackbeard's deckmaker. I can't use the chisel with that. I can't use the chisel with that. És ez a csontvászorog, ez mire jó? I already have enough skeletal appendages. I can't use the skeleton. Valami... I can't use the umbrella with that. I can't use the umbrella with that. Na jó. Kifagytam az ötletekből. The Good Soup family crypt. Nah. It's locked. Jó, hát ezt kinyitni nem fogjuk. Valószínűleg. Mással nem lehet interaktolni, mi? Itt volt chili. Igen, a paprika növény. Azzal lehetett interaktolni, de mással nagyon nem. Nem tudom, mire lehet jó az a hordó. I can't use the umbrella with that. It's full of fermenting sugar water used for making rum. Ah! Nem tudok kimeríteni. That doesn't need to be lathered. Captain Nick's shaving soap. It must have fallen from the barber's supplies when the ship wrecked. Tehát ez meg borotva hab. Jó. It's full of sugar water now. Na, tessék. Szereztünk egy kis cukros vizet. Hogy ezzel mire fogunk menni? A néninek mi kell? Elfelejtettem. What's in the cards for me? Fame? Fortune? Romance? Ah, very well. We will consult the cards. Jaj, ne! The process of reading the tarot is a very complex one. Each draw of the cards foretells an upcoming event in your life. Drink-gog, When drink-gog, drink-gog. assembled, Grog, grog, it grog. tells the story Nem of gog, your grog. future. Drink, A grog, drink. future filled Drink, grog, with drink, grog. twists Na and úristen, drink, grog. Nagyon nehéz kimondani. What is it? Is that a good? it is death. Well, in the tarot, death just means change, right? I mean, it's nothing to get worried about, right? Sure, whatever you say. Now please go. There must be some mistake. Read my tarot cards again. Once again, it is death. I'm feeling luckier. Give me another tarot reading. The card says death. Hit me. Death? How many of those cards do you have anyway? How about giving me one more tarot reading? This is evil work, Guybrush. Just one more time for Guybrush. Let me guess. Death? Leave this place. Huh? Demon! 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 Look! A three-headed monkey! Then the prophecies were true. Where
I don't see anything. He must have run away. This is a very bad omen. This is a very bad omen. Madam Zima, Be gone. You will bring death to all who surround you. No good can come of this. I've got 5 death cards. That can't be good. That doesn't look hungover at all. That doesn't look hungover at all. That doesn't look hungover at all. Thank you, but my head is completely clear now. You keep the rest. Yeah, I don't think he'd like that. Cukros I víz? don't think he'd like that. Nem kéri a cukros vizet. És az üres üveget el tudom vinni. That jar's for my tips. Put it back. But I was gonna put a whole lot of money in it. Too much for me to carry around with me. So I'm gonna have to take it with me and fill it up. Oh, okay then. Okay then. Ah! Wow, bú! Tudok fogni egy... Na, oké, haladunk. Nem tudom, hogy milyen értelme lesz ennek, de tudom, hogy lehet... Na, akarok fogni egy ilyen... Szent János bogárkát. Ami itt van. They won't fly into the jar for no reason. Cukros vizet! I can't use the measuring cup with that. Akkor ide rakom a cukros vizet. The sugar water would attract the fireflies, but there's no way I could catch them. Tehát itt van nálam az üres üveg. I can't use the jar with... I don't want to close it yet. I don't think the lid will fit that. That doesn't need to be augured. The doggy treats won't do any good with that. Hol lett a kekszem? Eltűnt a keksz! Hé! No, that would be pointless. Wow, the cork floats. I'm astounded. No, I can't use the cork with that. Fortune telling won't work with that. Esküszöm fogalmas I can't is, use hogy the mit umbrella akar with that. csinálni ezzel. It's a Cervantes brand umbrella. Very stylish. Ezt így? Ezt lehet csinálni az esernyővel? I need to use the jar with something else. I can't use the jar. I don't want to close. I can't use the jar with that. I can't. Kulcsfontosságú itemek hiányában vagyok. I can't use the jar with that. They sure are bright. This stuff just isn't slippery enough to do the trick. Pisilják az üvegbe. Hát, amúgy nem is rossz ötlet. Nem lehet saját magunkon használni. Nincs pisi. My piratey instincts tell me I should keep this to myself. I'm afraid the salt in the seawater might corrode the screw-on metal top. Tehát valami vizet akar belegyűjteni akkor ezek szerint. Mondjuk itt is lehet, mondjuk itt is tengervíz van. That doesn't look hungover at all. I'm afraid the salt in the seawater might corrode the Mi screw-on van metal ide top. írva? A cégérre. Lost Welshman Ferry Line. Haunted sea cruises and whale watching excursions daily. A gumifa meg a kövek, ezeket már használtuk.
Ez már ki van zárva az egyenletből. Ó! Van egy hely, ahol nem voltunk még. Boy, it's windy up here. Öregem. This is where the lighthouse light would go, if it had one. With all these broken windows, it's no wonder the light blew out. There's a mirror now, but there's no light for it to reflect. It concentrates the light into a beacon for wayward Kaptál vessels. ládát azért, mert reportoltál valakit? Na jó. Kérek én is. It concentrates the light into a beacon for wayward vessels. Makes a man proud. Bula bula. Hát gondolom ide kell a Szent János bogár majd. De nem tudom, hogy kell kapni a Szent János bogarat. Tofu tömb. A 60-pound block of tofu won't help here. A 60-pound block of tofu won't help here. Ez igen. No. It looks like kidney pie. Öves a Yeah, pastétom. it's holding cute little shrunken head brochettes. There's a tag on this one. Casserole medley surprise. That's probably last week's sacrifice. No. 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 It looks like a ship's skipper, first mate, a professor. No. Senkit nem akarsz elhozni? It's a hand-carved mask in the likeness of Leroy, god of pudding. Oh, puding istene. That doesn't look hungover at all. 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 És a gyümölcsök zöldségben nem tudok I elvenni haven't got egyet? any use for this. That doesn't look hungover at all. Mit tudok kezdeni a tofuval? It's a block of tofu as big as my head. Nah. Beszélni nem tudok hozzá semmiképp. My pirate instincts tell me I should keep this to myself. What does your guest look like again? I've never seen him, but he should be dressed for the ceremony. I'll, see you around. Szerintem ővele még nem fogunk találkozni, mert először meg kell szerelni a világító tornyot. Hogy a vendég megérkezzen. És lehet, hogy a tofu tömböt kell odaadni a Szent János bogaraknak. Csak nem. A 60-pound block of tofu won't... Azért mondom. I can't use the measuring cup with that. Fortune telling won't work with that. Fortune telling won't work with that. The sugar water would attract the fireflies, but there's no way I could catch them. De van, hát itt van az üres üveged, meg a befőttes üvegfedőd. I don't think the lid will fit that. Nem értem. Mi hiányzik még? Biztos valami hálószerűséget akar még? No. És a hotelben még meg kéne... Tehát valahol kéne még szögeket szerezni. Gondolom a temetőben vannak még szögek. Kutyaház. How morbid. I can't use the chisel with that. I don't think he'd like... Megböködöm a kutyát. A 60-pound block. I don't think he'd like that. Hogy ne szeretné? I
I don't think he'd like fortune telling won't work with that. Fortune telling won't work. Na jó, mit tudok a tűzzel 60 csinálni pound itt? Hogy ne segítene? Na jó. Oh. Kezdek türelmetlen lenni. Az itt a nagy helyzet. Strategyviki.org. Secretet írtam Curse helyett. És van Secret of Monkey Island című játék is. Hello! Hello, Klevi! Mi a helyzet? Tehát part 4. Lehet, hogy ez az utolsó rész egyébként. Igen, igen. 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 Úristen, miért random Mega Monkey difficulty cuccok is vannak a játékban? Oké, tehát... Erre nem gondoltam. I'd like a drink, please. Here you go, laddie. That makes the drink oh so much more appealing. It just occurred to me that mixing medicine and alcohol is a really stupid and possibly lethal thing to do. If I were a real person instead of a lovably inept cartoon character with the potential for a few more Mi? skills, I wouldn't even consider it. Megállítja a játékot? Skull. Bocs, csak azt akartam, hogy látszódjon a felirat. És hát rossz numpad-en van ezek szerint a That's kamera odd. It's kikapcsolás. supposed to cause drowsiness. I don't feel the least bit drowsy. In fact, I feel, Ennyi, Then the meghaltunk. Undertaker says, I wanted to be a pallbearer, but I couldn't stop. Rajta játszottunk a budubabával. You crack me up, Mort. So what's with the new guy? Oh, he's been like that for an hour now. Passed out cold. He'll come around. I don't know. I'm pretty sure he's dead. I guess that's the end of the game then. What with him being the main character and all. Funny. I didn't think you could die in LucasArts adventure games. We might as well try something different. When I should take care of him? Would you? It's bad for business having him just lie there. Rest in peace and all that. Ennyi, vége a játéknak. Ennyi, vége a I'm játéknak. not really dead. Oh, come on, cut it out.
Azt hitted mi? Nem, nem. Melyik kaporsóban vagyok én? Abba. Yikes. Where's that telltale pounding coming from? It's coming from within one of these coffins. From the dead. The dead that surround me. They must know my horrible secret. They'll never let me rest until I've paid for the wrongs I've committed against. Wait a second. I don't have a horrible secret. I can't use the chisel with that. Tehát ki akarom szedni a szögeket. Ez az! Most már le tudom szögelni az ágyat majd. Good evening, Fatty Bear. I already have a nice skeleton arm, thank you. Na jó, kinyitom a másik koporsót is. Úgy néz ki, de csak az élő embereket temetik el. Aztán meg... Visszasít... Wá! Phew, I'm glad to be finally out of that thing, even though it was a spacious, comfortable model with plenty of leg and headroom. Well, hello there. Say, you look familiar. Mit mutogat? Yes, well... Of course, Guybrush Threepwood. You're the one who locked me in there in the first place. Well, you see, I've been meaning to... No, I won't hear of it. That was the best time of my life. Gave me plenty of time to think, you know? To think about the things that really... Másik játék? Másik játék. Biztos, hogy másik játékból, és azért nem ismerem fel. I wasn't aware of Igen, that. nagyon valószínű. Not to mention pirate raids and deadly sea battles, huge man-eating reptiles, dangerous quicksand pits, trigger-happy duelists, and of course, those pesky undead. Have you ever thought of what would happen to your loved ones should this gruesome fate befall you? No, but... Well, of course, you have plenty of time to think about it. Or do you? I'm one of the lucky ones. I've been dead. It's given me a whole new perspective on life. A life that I'm going to devote to making sure people's life insurance Ezen én needs is így are beszélek met. majd Here, take one mindenkivel. of my business cards I've had made up. Hát igen. Szeretném, hogy bekövessetek a twitch.tv per BoymanTV. Time to worry about the technicalities, son. Now's the time to ask yourself, are you covered? De nem muszáj, ha nem Run szereted a along now and műsort. let me set up my office. We're trapped in here. The door's locked. Nonsense! This is one of Stan's cozy crypts, all equipped with a patented secure lock release mechanism. Just jiggle the handle there. Ennyi. Hát a leves kriptában még mindig nem jutunk be. Hi, guys. I guess Hello, you're wondering hello. how I came to be back from the dead. No questions for the dead guy come back to life? No questions like, is there life after death or is there a heaven? Will there be adequate parking? Fine. Be that way. I wouldn't tell you about the hereafter if you begged me. És akkor arra már nem zidálok a... I don't think she'd like that. Hát jó, nem, hát nem. Ezt tudom, hogy ezzel mit kell csinálni. Ezt így le. Aztán jól leszögeljük. Letolta a nadrágját és kiszedett szögeket belőle? I'm not sure if that's strong enough to hold it. I might need one more nail. Van még egy. There. The bed has been nailed down. That ought to do it. Na, hát akkor kérem a finomlövös csavar történetőt. Wow. I'll bet his
Those room charges are pretty hefty by now. Well, I wouldn't know what to say. Na, és itt tudjuk szedni az ablakot? A bödös kanzsot lyukot. This won't give me enough leverage to pry those boards off. Hát igen, kéne egy jó feszítővas. Azt hol fogjuk megszerezni? It's full of all the dates and fun facts you'd ever want to know about the Good Soup family. And it says I'll receive a new book every month, or cancel with no obligation, and keep my copy of Buccaneers and Bouillabaisse as a free gift. Lehet, hogy oda kéne adni a barátunknak. My pirate instincts tell me I should keep this to myself. Hát akkor ismét elakadtunk. I thought if I died, I'd be buried with your aunt. Well, isn't it obvious? You can't be buried in the Good Soup family crypt unless you're a member of the Good Soup family. A member of the family, huh? Ha? Krisztus bácsi, nem ismersz Come on, meg! that's me! Don't you recognize me? Recognize you? I've never seen you before in my life. What is your name? Vonton. Wonton. Wonton? I spent several years in the Orient. I don't recall having any relatives with that name. I could just talk about Good Soup history all day. How about that first fateful journey made to the Caribbean? Oh, you mean the one that... Baron Salmon Bisque the Good Soup began in 1621? Exactly. Pisztágre He krém landed bárom. on Scab Island with just a spoon and a dream. In just 4 short years, he had formed the largest chain of all soup restaurants in the Western Hemisphere. By 1635, he had driven the entire Van Salad family out of the Caribbean and had a restaurant empire that spanned the globe. Restaurant Actually, empire. the Van Salads were not driven out until 1637, and the Good Soup chain of restaurants and resorts never did become popular in the South Pacific. Yes, we are. Oh, all right. Whatever. Well, son, it looks like you were right. Welcome back to the glorious name of Good Soup. I'm, honored. And as a Good Soup, you're welcome to every benefit the name provides. Instant prestige around Blood Island. A 10% discount at any of the Good Soup resorts in the Caribbean. And, of course, medical, dental, and a 401k. And the best thing of all, if you should happen to drop dead, you will be buried in the extravagant Good Soup family crypt. It's as if all my dreams have come true. Tehát 5-ször fogok meghalni a játékban. Triple A game! És már egyszer meghaltam. És bárcsak lehetnék a Good Soup családnak a tagja. I'd like a drink, please. Here you go, laddie. Ingyenes orvosi ellátás, meg minden jó. Fogászati, orvosi. Na most, a Good Soup kriptában temetnek el. He's had a sudden and completely unexpected relapse. Mi a helyzet? And just as we were getting Wilson. reacquainted, as his kinsman, it is my duty to give him a proper Travis burial. 2. 1. My Mi a soul helyzet? vow, the late lamented Wonton Good Soup Ja, will be Wonton, buried in verdomme. the Good Soup family crypt. All right. Jézusom!
Milyen kedvesek, hogy a zsebünkbe hagyták az egész jó Isten mindenséget. Hopp! Nem tudok didgeridózni neked. De hogy nem, ezt ugye kicsalom innen. Hát köszönöm a szabot. Pedig még szab hangot csak értél. De azért kapsz egy didgeridoo szólót. Ezt kapod a szabadért cserébe. Se emótokat, se szabhangot, semmit. Ezt kapod. Omrabozoljuk. A játékban csiripelnek ilyen hangosan a madarak? There's a hole in the ceiling of this crypt. I think I might be able to squeeze through. Egy közepesen... Wow, it's a tunnel that opens on a deep, dark forest. It looks familiar somehow. As if I've seen it in a dream. Or maybe it's... I don't know. Egy másik játék. Jumping monkeys! A terrifying horde of stunningly rendered rabbit jaguars. They're coming right at me! Whew. It's a good thing I couldn't get through that hole. I'd be done for. Cica, szia, gyere. Itt. Megérkezett a gyönyörűen, közepesen átsütött krinolin. Itt van. Íme krinolin. Jaj, hát gondolom vizsgaidőszak volt, hát az fontosabb, mint a Boyman stream. De hát már chattel együtt fel vannak töltve a BoymanTV stream archívum YouTube csatornára. A chat replay böngésző adonnal mellé kapod a Twitch chatet is. Úgy hallottam, ez a legfrissebb találmány. Amit bevezettünk a BoymanTV históriába. Cica, maradj itt! Hova mennél? Nincs jó, mennél, akkor leraklak, mert fáj a lábad. Mit mondott? It's a memorial plaque for Mini Strony Good Soup. Mini Strony Good Soup. Wow! Yikes. Szellemmennyasszony! Jó napot, Mini Strony! Hello there. Hello, Szívi! Kihagytam a Dying Light 2 befejezését. Mi? Az is a legnagyobb találmánya a BoymanTV történelmében, a Dying Light 2 befejezése? Térj meg a fényben! Térj meg a fényben! Go into the light. If only it were that easy. I'm afraid I can never leave this crypt until I marry. Are you attached? Yes. What a shame. You sure have pretty eyes. Még egyelőre kihagytuk, igen. Én a Timon és Pumba bogárevés csak az Oroszlán Király játékban emlékszek rá, mint ilyen bónuszjátékként. Hey, nice ring. Was it something I said? I hate this ring. It's been passed down from mother to daughter in the Good Soup family for generations. It was to be my wedding ring until that evil pirate stole the diamond and left me. Left me here to die of a broken heart.
Hová lett a gyémánt a gyűrűdből? Where's the diamond for your ring? It's gone. He took it. Who took it? My Még nem volt Night in the my Woods. honey cakes, my widow schnoobums, my LeChuck. LeChuck is your schnoobums? He pried the diamond from its satin during the rehearsal dinner. Oh, what a fool I was. He told me he was taking it out to get some fresh air. Fresh air! Where did LeChuck take the diamond? Cad, the fiend. He sold it to the smugglers. Hát azért nem olyan csodás, mint az Alone in the Dark 4-ben volt. I could just die. How do I get out of this crypt? There's no way out of this crypt for either of us. Egyébként ennek tényleg I jó a must voice haunt acting this szerintem. lonely tomb until I Viccen find kívül a is. man I truly love. And you can't leave because the door's locked. Who are you and what are you doing here? I am Minnie Goodsoup, last in a long line of eligible Goodsoup. Goodsoup debutantes. I was buried here exactly 1 week after my wedding day. A wedding day that never came. Egyébként a Night in the Woods egyelőre meg sincs szerintem. I was the belle of Blood Island. How many people can De claim most that? már következnek az indie játékok lassan. I was courted by the A retro richest, hónap vége most után handsome visszatérünk man in the Elden Ring és Caribbean. indie But all forgatokba. my suitors bored me to tears. I wanted someone dangerous. I wanted a pirate. By the way, what do you do for a living? Befejezzük a tunikot is akár. Oh. Then one day, a real pirate sailed his ship into the bay. I fell for him instantly, and we became engaged. But he left me standing at the altar, and I died of a broken heart. Wow. That bites. Oh, I know. Were there any other suitors you found attractive? You mean besides LeChuck? Jó, de hát az Elden Ring is egy indie játék, egy kicsi indie stúdiótól. Young Charles de Goulash. Oh, Charles de Goulash. Such a radiant smile. What happened to him? You know, Így van, meg a Dying Light 2. I don't know. He checked into the hotel one night and I never saw him again. What happened to that young man you liked so much? Why, the last time I saw Charles, he had checked into the hotel. Where did LeChuck take the diamond? He sold it to the smugglers of Skull Island. Since you're, not using it, can I have your engagement band? This ring will remain on my finger until I have a wedding band to replace it. This is just a shade too creepy for me. I'm leaving. Ó, egy feszítő vas! Hello, Big Man! Épp most szereztük meg. Tessék? Good soup is food. Ne! Oh, I'm not going to do that again. I think I broke my skull. I'm all skull. It's your own fault. Stop scaring me like that. So I did scare you? Really? Well, startled is more like it. Oh. But startled in a terrified kind of way. You really are very, very scary. Biztos el lesz. down to me. I really don't have any choice. I saw you get out of that crypt. Does this mean that you're dead? No, I was only faking. Darn. Big Man és a Big Man Together, mobil. we could walk among the living and spawn a new wave of terror throughout the Caribbean. So what you're saying is that you only love me for my legs. Something like that. Hát akkor, ha csak a lábaim miatt I can't szeretsz, use the crowbar with that. akkor adok neked egy tofu tömböt. 60 pound, Minek for... 60 pound block of tofu. won't help 60 you. fontos. A pound ebben az esetben nem hiszem, hogy fontot jelent. Sajnos.
Pedig olyan jó a fordítás néhol. Néhol meg olyan rossz. Looks like minestrone, delicately seasoned with cobwebs and mouse knuckles. Hát akkor együnk No, belőle. really, I couldn't. I'm full. It's probably gotten cold. Most add már meg. Good soup is food. I don't want to get my fingerprints all over it. Na jó, most már kinézünk azon a résen. Hát itt lakik a sírásból, akit megbököttünk. I can't reach. It's either a dead parrot or a very strange. Nah. Nem tudom beverni itt a falat a crowbarral. The crowbar won't work on solid stone. Ez, hogy nem működik a kemény kövön. Miről beszélsz, Balatoska? It would take forever to chisel my way out of here. Itt egy komód az utcán. De kell! Lenne helyem, kéne. It's a poster for Suckers 12, the Beaking. Cloying, yet grisly at the same time. Hey, mister! Help! What? Who's there? Who said that? Who's scaring poor old Mort, the gravedigger? There's been a horrifying mistake. I've been buried alive in the Good Soup family crypt. All right. This joke has gone far enough. You kids should be ashamed of yourselves. No joke, I'm really trapped in here. Nem hiszi el. The kids with your long hair and your Baroque music? Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Most megyek duzzogni a Must sötétbe. love horror stories to own all these collectibles. Reading fantastic stories about the dead helps me keep my mind off my work. Why are you wasting your money on all this bad fiction? At least my bad fiction doesn't require over $1,000 in hardware. Let me out of this crypt! Hát ez kurva jó volt. This time, just leave me alone and let me read my Hogy horror megkaptuk a novels. countert. This isn't a trick. I'm really trapped in this crypt. I drank a special potion that put me into a coma. Thinking I was dead, they buried me in this Sőt, crypt. legközelebb mi viszont elkészítjük az összeset és megkóstoljuk, és egy tier listet csinálunk belőlük. You kids ever came up with an original idea? I might believe you. A válság idei szegényes ételek tier listje. Just come and look at me through this crack. Oh, sure. I turn my back to the door and you thieving little hoodlums will sneak up from behind and tie me up. I read all about your sinister ways in my horror novels, so nothing doing. De amúgy csak mondom, hogy a löncsös spagetti, tehát por és löncs spagetti friss kenyérrel az S tier, annál nincsen jobb. Átok keresztül láttál a családságból szűrt hálóban. Curses, you've seen through my web of deceit. I'm no ordinary man trapped in a crypt. Well, what are you then? A fénynél is gyorsabb hajóm csapdába esett egy szubtér rendellenességben. Köszönöm, aranypálcáját keresem. Hogy elhozzam a békét a megyébe. Ezeket a kalaszbőrkabálokat árulom. Nem, hát muszáj elköszönt. I seek the golden rods of Cathan to bring peace to the Shire. Do you bear the mark of Tixblick, the chosen one foretold by the scrolls Nem, of de the hogy third shadow? ketchup! I was hoping Hülye you vagy, would hát ez ask. gazdag What I emberekét meant to kell. say was, Ketchup! Hát ez még plusz költség. Egy spagetti por és egy doboz löncs. Ennyi. Ketchup! Ja, hát meg a löncset étolajon meg kell pirítani. Hát löncshús, spagetti és ilyen spagetti por keverék.
Aha, hát ilyen spagetti fűszer, ilyen por. Ilyen piros por, az vízzel, vagy még az olajjal, tehát így bele van keverve a löncsbe. My faster-than-light ship is trapped in a subspace anomaly. You have no ship. Any true warp traveler would know that reversing the polarity of the ion flux field would result in a tachyon expansion wave, creating a trail of neutrinos that could be followed out of the anomaly. What I meant to say was... Szerintem ez benne van a Dotában referencként, és egy Tinker mondja. Hát a tészta, van tészta is hozzá, ugye? I'm an angry and deranged ghost haunting this crypt. Az van belekeverve is, ugye? Ezt nem külön szeded. If you were a real spirit, you could materialize in a ghostly form. It's all in the books. Well, let's see it. Isn't the ominous sound of my disembodied voice proof enough? I guess not. Hello, Markito. Fear me. I'm an evil ghost. Then go ahead. Show your ghastly visage. I can't. I'm shy. You're no ghost. Biztos fel kell venni a lámpást és valamit ezzel játszani vele. I'm going to haunt you until you set me free. Then go ahead. Show your ghastly visage. Not right now. You're no ghost. I'm gonna go sulk in the darkness now. Have a good time. I can't reach. I can't use the umbrella with that. I can't use the umbrella with that. I can't use the Markito! I can't reach. I can't use the crowbar with that. It looks like he's writing a horror novel. It's called The Grog That Drank People. Part 1 of a A 3. grog, ami megitta az ember. Trashy media always comes in threes. Azt tudod, hogy egy öregasszonynak öltözött férfi megdobta kerekes székből a Mona Lisát egy tortába. Nem, de hát ez csodálatos. De hát csak nem... Tehát egy ilyen bőkincs csak van előtte valami, mit tudom én, vitrin vagy valami. Tehát nem a Mona Lisát dobta meg, gondolom én. Na. Még jó, hogy nem... Milyen kár, hogy nem tortaproof volt az üveg. Miért pont a rossz krém tortával? Mondjuk az annyira nem rossz. Ha dobos torta lett volna, az lett volna úgy igazán szörnyű. Itt megint át fog nézni egy másik játékba, ha felbukkanok. Well, the hole is too small for me to squeeze through. There's nothing interesting up here anyway. I better find another way out. Hát te hol mész? Hát most jó idő van még. Előbb még sütött is a nap, megszólaltak a madarak. Te is megszólalsz, Hilda? Te egy nagy madár vagy. I don't think she'd like that. Gyere, Möri, felkaplak. Hey! Murray, say something scary. Boo! I am a fearsome skull! I don't think it's working, Guybrush. Ah! My arm's stuck! My circulation is cut off! You're going to have to cut off my hand! No, just kidding.
Szia, Szityin! I can't reach. Alas, I can't use Murray with that. I don't think he'd like that. Alas, I can't use Murray. Jó, akkor a Murray majd beszél a szellemmel. That's just gross. What? Nothing. That's just gross. What? Így van, hát már mindenki itt Nothing. van. Máté is itt van. Chilven is itt van, Szityin is itt van. Travis 1-2H itt van. Ki hiányzik még? Hát a Bobby hiányzik még, meg a Riley. Egy jó kis I don't Boyman think she'd like krémleves. that. Vajon mi lehet a Boyman krémlevesben? Spárga, karfiol, krumpli, kis szerecsendió, kis bors, kis kurkuma, 2 szemét papírlevél. Az Audacity nem visz át képadatot, ha zenét konvertálok. Mondjuk a Sini most délutános, szerintem azért nincsen. Vagy lehet, hogy a héten nem az. Kitépesz szak? Hát az mindenben van. Milyen képadatot te akarsz te az Audacity-vel? Nem értem. A spektrogramban csináltál képet, és azt konvertálod, és ez nem viszi át. De hát az nem, az mindegy. Hazudik ez Szityin. Good soup is food. I don't want to get my fingerprints all over it. Az album képét nem mentél a flagba. De hát ezt meg tudod külön is adni, nem? Én azt hittem, hogy régen... Tehát én azt hittem, hogy az úgy van, hogy az külön van egy ilyen mappában a CD-n. Alas, I can't use Murray with that. Halász. Vagyis hát lehet úgy is, ez biztos. De lehet, hogy a WoW nem támogatja ezt, mondjuk de, mert a CD-ken meg WoW-ban van. Ajaj. Well, the hole is too small for me to squeeze through. There's nothing interesting up here anyway. I better find another way out. Máté megint az Overwatch-on rage a legújabb hobbija. Alas, I can't use Murray with that. Jaj. Morbid. Morbid. Nem tudom, mit csinálják. Meg vagyok akadva. Ne, bezártam! Szaj vagyok konvertálni, mert óval bemegyek, a csöves félmilliós lejátszók nem játszanak Lost. És oda attól még kell az albumkép oda, vagy mi? Nem kell ez az albumkép, Szityin. Úristen, mindjárt vége a játéknak. Mi a... Úristen, végre most kéne használni azt az egy dolgot, amire már nem is gondolok. Brrrr. Basszák meg, nem ment át olyan karakter, amivel meg lehet ölni ember. I've got it. Hey, what happened to the light? De Máté, ez csak egy játék.
shed any light on that. I can't shed any light on... Most nem össze kell kombózni a karra. I can't shed any light on that. Valaki mentsen meg! De hát, hogyha egymás után 4 gémben nyomorék, akkor tarts egy kis szünetet, játsz valami mással. Ez nem adja? Kis Age of Empires. Nem, utoljára szerintem az első évben volt, amikor ide költöztünk, vagy a második évben ehettem löncshúst. Tehát ez egy jó 6-7 éve volt. Úgyhogy ajánlani már nem tudok brandet, de szerintem a dobozát bárhol felismerném. És valószínűleg a reálban lehet még olyan löncset kapni. A nagy reálban. Mi? Murray, do your stuff. Okay. Mortal fool! Release me from this wretched... Pécsen van egy ilyen, mondjuk most már C+C. De Pécsen egy ilyen nagy reál van. Ilyen raktáráruház. And never more will you be able to find socks that match. All right, hang on. I'm coming. Great work, Murray. I was terrifying, wasn't I? My demonic powers have made me omnipotent. Végre, Barry. Uh-oh. Looks like the lantern ran out of oil. There, it's open. Now shuffle off and give me peace. Segítség, valaki azt akarja, hogy kielégítsem az Overwatch rage-ét. A másik azt akarja, hogy Command & Conquer-özzök benne vele. De én csak Monkey ellendezni szeretnék ma, mert a Dwark nagyon szeretné, hogy mortírozzak, de még a Beyond Good and Evil-t is szeretném kijátszani. Segítség. Miért kezeltek úgy, mintha full-time streamelnék, mikor napi 2-3 órát streamelek, csak segítség. Jaj, nagyon nehéz ám, mert én nagyon szeretnék mindenkivel... Nagyon szeretnék mindenkinek kielégítő választ adni, meg hogy így jó, meg segíteni, meg hogy játszani is veletek, meg minden. A harmadik azt szeretné, hogy Dying Light-ozzak vele. Én tényleg nagyon szívesen akarok játszani mindenkivel, de nem... C+C, de az TNC. Az másik. Bezzek a full-time streamelnék. Akkor még ennyire nem játszanék senki. Dehogy nem. Akkor... Oh! Hey, Guybrush. Stan mekkora boltot nyitott. Uh-oh. Quick, pull the head off one and stick me on top of the Én spine. tényleg az összeoblás szélén vagyok. Minecraftozni is akarok a Mátéval, meg a Szityinnel, mert olyan jó beszélgetős Minecraftokat lehet csinálni. Well, Murray, are you ready to continue our heady adventuring? Murray? Where'd he go? Elvitte aztán a Mörit. És még videókat is kéne vágni, azt se csinálom. De már elkezdtem a vodokat chatten feltölteni. Legalább ennyit csinálok. A minimumot. A minimumot már megteszem. Pedig amúgy szívesebben vágnék videókat, mert azt élvezem. Ez meg csak egy ilyen monoton munka, hogy feltölti,
feltölti a videót, hozzácsatolja a chatet, csinál egy thumbnailt rá, ha van kedve. Mondjuk azért a thumbnail csinálás, ez vicces, ezt élvezem. De annyira nem szeretem csinálni. Mondom, hogy a Máté és Minecraft World mikor folytatódik, az nagyon jó volt. Ja, elég régóta nem Minecraftoztunk. Olyan jót, amiért... Ne akarok Call of the Wild-ozni! Nem akarok vadászos játékkal játszani. Nekem vannak nincs epírje. A Controlt azt felhypoltad eléggé, hogy játszak vele, de a Call of the Wild-ot nem tudod. Van rengeteg más chill multiplayer játék, amivel tudnánk tolni. Máté elmegy, kiveri a faszát. Csökkenti a vérnyomását. Egy dagadt kullancs? Azt kaptunk már egy dagadt kullancsot. Na jó, most oké, kijutottunk a kriptából, de a nénitől nem kéne kapnunk valami gyűrűt, vagy valamit? Jó, valami ízét kell kérni tőle. Welcome back to Mutual of Stan. Tényleg Beyond Good and Evil második része kijött már, csak trailert láttam, azt hiszem, de fenet... Hát trailer volt, ja, ennyi. Adminisztrációs bizbasz. Hát, na, én nem szeretnék kalódományozni, de egyébként összeszervezkedhettek Discordon, ha játszanátok közösen. Tehát ott az egész szerver, ott rengeteg ember, akinek megvan, a Big Mannek is megvan. You've convinced me. I want to buy some insurance. A wise choice, and one you won't soon regret. The question isn't whether or not you can afford to buy an insurance policy, it's whether you can afford not to. Speaking of which, can you afford to buy an Úristen, insurance neked policy? van vajon Well, how szaphangod? much does it cost? Oh, that depends on a variety of factors. How much coverage you need, how much you're willing to spend, all sorts of highly complicated sliding scale insurance equations and such. But I won't bore you with all that. Just let me ask you this. How much money Ennek you have? örömére felragasztok Well, egy I Chillman got matricát. nickels. amit tőle kaptam. see. Maybe I've confused you somewhere along the line. While nothing would please me more to send you out of here, with the peace of mind that your family will be provided for in the unlikely event of your death, I have to run a business here. If you can't at least show me some collateral, I can't give you a policy. Hova kéred? Ja, de várjunk, akkor ha múzeumod, akkor lehet, hogy ő nem fog illeni a múzeumodba. Akkor elő kell venni a műveket, nem? És nem úgy volt a szaphangod, hogy SHAWN? Várjál, meg kell nézni. Meg kell nézni, hogy egyetem be van-e töltődve a szaphangod. Show konzol. User. Benedek 1-2. Lehet, hogy neked nincs még berakva. Oh no! Egy orosz krémtortás festő vagy festmény Löndöl. A Boyman Files, Boybot, Data, SFX, User, SHA 00. Manuálisan megy. De egyébként nem tudom, mi a parancsa. Szerintem be se tölti a tiédet.
Úgyhogy nincs parancs hozzá rendelve még. De a hangfájl az ott van. Sőt, mert lehet, hogy be se tudnék jelentkezni. Na mindegy. De mindjárt megcsinálom egy pillanat. Boyman.land. Nem megy! Meg kell néznem a jelszót. Na, hát akkor egyébként tudom, hogy mi lesz a festmény, amit felragasztunk ma. Mi a szonnak? Az egyetlen Mona Lisa. Meg is van a jelszó. Csak egy számot felejtettem ki. Tessék, user sound effects. A new user sound effect. Ó, de kell kommandot csinálni neki. User sound effects. De hát készen már. Már kész is van. Hát nézzük milyen gyors vagyok. Add SFX. Bekapcsolva. Tessék, már működik is. Nos. Az az 5 dolcsis promise az alsó sarokban, hogy megeszel páncikával egy csomag sósmanyit, ez kiváltható, vagy már be van ütemezve? Hát még nincs magyaró itthon. De ha betelik, akkor a következő nap veszek egy zacskó sós magyarót és megeszem. És csak csend, tehát ez egy ilyen 10 percnyi csend lesz, ahol elfogyasztok páncikával egy csomag sós magyaró. Tehát, jó lesz a Mona Lisa a múzeumra? Vagy ugyanilyen szép? Tehát a múzeumodot úgy szeretnéd bővíteni, hogy ilyen négyzet alakúak legyenek. Szerintem olyan nincsen. Igen, tudom, 5 perc csend tőlem, az durva lesz. Mondjuk tudok én csendben lenni amúgy, ha kell. Mona Lisa tökéletes, de legyen akkor a másik oldalra szorosan a lakókocsi mellé. Hát jó, rendben, akkor körbeülelik a lakókocsit. Mona Lisa-n. Brémai muzsikusokra nem akarom ráragasztani! Én őket úgy szeretem. Az egyik kedvenc részem a matrica falon a brémai muzsikusok. A maci, a fóka, a süni és a madár. Majdnem ráragasztottam. Ha-hó! Pék úr! Kukac chat. Ez működik, az betegel mindenkit. Basszus, majdnem leragasztottam a brémai muzsikusokat. Szomszéd nem tudja, hogy itt szokott lenni csend, jó? Ez egy false promise. Írd már be, hogy felkiáltója Sean!
Úristen, várjál, az a parancs, az a parancs szerintem, hogy se a 0-0-0-0. Ez véletlen, csak gyorsba csináltam meg így. Lehet editálni? Nem lehet, na mindegy. Na mindegy, ez marad. Működik! Működik! Odaadom az igazi kalózfogat a biztosításért. A genuine tooth from an actual pirate. Only one of its kind. Szia, Süni! Is that real gold? The finest known to man. Not much spin on it either anymore. Now you're Azon gondolkozok amúgy. my language. All right, let's find a coverage plan that suits your needs. Hogy mennyire éri meg nekem. Jó, beszélje ki magát. Unfortunate departure. What are the terms of this plan exactly? It's quite simple, son. When you die, whoever holds that policy gets a lot of money. A lot of money? Wow. Wow is right. Now I want you to be Bepisilek. careful out there. Okay, I will. No, I'm serious. Segítség, belerakja a számba Very careful. a csápját a polip. Segítség. Ezt alá kell írnom. No. Ezt be kell inni. Tehát, az a kérdés, hogy mennyire éri meg nekem a stream felvételt újra feltölteni YouTube-ra. Tehát mekkora minőségvesztés van, hogyha egyből Twitch-re töltöm fel. Tehát a felvétel és a Twitch videó között van-e minőségbeli különbség, az a kérdés. Mert biztos van valami ilyen... Valaki biztos csinált már valamilyen okos dolgot, hogy így egyből átdobja YouTube-ra a Twitch-ről a videót. Sőt, a Twitchnek van egy ilyen feature-je szerintem alapjáraton. És akkor ott csak címet kéne adnom neki, meg thumbnail-t. És akkor nem kéne feltétlen várnom feltöltésre, nem? Ezt lehet, hogy le kéne tesztelnem. Sőt, jó, csinálok majd egy tesztet. Egy újra renderelt videóval, egy RAW videóval és egy Twitch-es videóval. Ezt ma... Hát mondjuk ma egy óra feltölteni egy videót. Vagy keresek egy rövidebbet. Ez ilyen nagyokat elég sok idő feltölteni. Hú, bazd meg, az jó lesz az ilyen nagy videókat. Jó, ennyire nem gondolkodunk a jövőre. Most van itt az idő, most vagy soha elmegyek hugyozni a toaletra. Mennyi az idő? Hát még... Hát igen, még másfél óra a kajáig. Most már 8-kor kapnak, mert zsivanyok. Addig nem játszasz, amíg rendet nem raksz a szobában. Várjunk, ez most kinek szólt? Ez most kinek szólt, Szityin? Pakold el! Oh, víz.
Rendert! Bazd meg! Nem mondj ilyet! I can't use the jar with that. Na jó. Most miért jó, hogy van egy biztosításunk? This entitles the bearer of this document to the sum of a lot of money. On the event of the demise of wonton good soup. És megint meg kell halnom? Mit csinálok sok pénzzel? Nem kell nekem most pénz. Igen? Jó, meghalok még egyszer. Hey, what an amazing story I have to tell. Ötször I meg was kell dead, halnom. but I live again. Who wants to hear about it? You guys don't deserve to hear a good story. Komolyan mondom, be kell vezetni egy pisi rendszert a kartonvárba. Nem akarok soha többé kimenni pisírni innen. I'd like a drink, please. Coming right up. Ez a hang. Valamelyik macska ügyködik. Nem, a felszárad az nem jó, mert akkor pisi szagú lesz a kartonvár. Az nem, ez egy elbukott pisi rendszer lenne. Hát ez... Ezt eddig miért nem engedte felvenni amúgy? This hereby certifies that wonton good soup met his demise. Nem is kell, meghaldom megint. Mit csináltok? Ja, csak a kisvárukat darálják szét, a kis kartonvárukat, azt szabad. Jó, ti nem érzitek, de a pisi rendszer alatt egy alapos víztisztító rendszerre gondoltam, ami megtisztítja a pisimet, és később ihatóvá teszi, és a vendégeknek azt kínálnám. Amikor jön vendég, ilyen szénsavasító gépben felszénsavazom, és kértek szódát! És senki nem fogja tudni soha, hogy az összegyűjtött pisimből van. No. I can see the good soup crypt from here. És ez miért jó, hogy látszódik innen a kripta? Nem értem. Mi? Ja! Értem, jó! Értem. Megint a slicéből szedte ki. Jaj, hát visszahozzuk a mennyasszonyhoz a férjet, a Charles-t. Hát te nem vendég vagy, te itt laksz, basically, úgyhogy... De te mindig hozol saját vizet amúgy is. Oh, Charles, it has. It has. You look so different. Really? Why, you look exactly the same. Oh, Charles, how you flatter me. Oh, but you must go now. But why? Now that I've found you again after all these years. What would our families say if they knew we were alone together on such a romantic night? Minnie, this may sound rash, but I love you, Minnie Good Soup. Oh, Charles, you mustn't. Oh, I can't help it. I've always loved you. Do you hear? I've always loved you, Minnie, and I always will. Come away with me now. Elope?
Oh, but Charles, it just isn't done. Think of the scandal it would cause. To heck with the scandal, Minnie. Oh. Marry me. Oh, yes, Charles. Yes. 1,000 times yes. Then Yes. my love. Fúj! Fúj! Csukjátok be a szemeteket! Na, megvan az eljegyzési gyűrű. Ámen. Grab my hand, Miku! And oh no! Founder, you cadaverous canine! Yeah, nope. Nope. She's not on Plunder Island, Captain. A Mirindát választanám. Scour the seas, you ossified rats! Hunt them down, then bring them to me. Find me Guybrush Threepwood. It's with him that you'll find Elaine. Burn down every island in the Caribbean if you have to. But bring me my bride. And more slaw! Curse those villains! Még több káposztát! Ó, de ennék egy kis kószlót. Tehát a Mirindát választanám, mert nincsenek standardjaim, és fogalmam sincs, hogy melyik a jobb igazából, mert nem iszok annyit belőlük, hogy meg tudjam állapítani. Ez alapján hoztam meg a döntést, hogy a Mirindának jobban tetszett régen az üveg, hogy volt rajta egy ilyen aranyos, félbevágott narancs. Ennyi. Mirinda. All the way. Meg jobb a neve. A Fanta az ilyen... Nem, Fanta. Mirinda meg... Mirinda! De életem végéig egyiket sem fogyasztanám. De hogyha muszáj, a Mirinda mindenképpen. De úgy gondolom mind a kettőt a Coca-Cola Company csinálja, nem? Régen volt egy ilyen Lift nevű üdítő, és abból a szőlős, az nagyon finom volt, ilyen rendes szőlőíze volt. Welcome back to Mutual of Stan. Stan. Az vajon mi lett azzal az itóka márkával? Felvásárolta a Coca-Cola és eltüntette, gondolom. But this is a life insurance policy. You collect when the policyholder dies. No, honest. I was dead for a really long time. And you just got better? Cica. Well, yes. Do you have any proof of this miracle? As a matter of fact, smart guy, I've got your proof right here. A death certificate. Well, this must be some kind of mistake. It's right there in high-res black and white. I Nagy died. felbontású fekete-fehéren. Ez a lábad fáj? Pihenjél, cica! Fáj a lábikója Looks like I'm szegénynek. left with no choice but to acquiesce. No, just give me my money. Igen! Igen, Wilson! Az az álom. Oh, thanks. Ez az álom, ez a célom, hogy elérjem ezt a szintet az életben. Löncshúsos spagetti, friss kenyérrel, és egy pohár jéghideg, szőlős lift. Na és most mihez kezdek a pénzzel? Hogy mi a francnak kell nekem pénz? Jó, rendben. Teljesen független, amit csinálnom kell. That looks like a mask.
Ick. Ík. Ó, ez kurva jó. Buga. It's the leader of the cannibals. Finally, you're here. Come on, we're late for the sacrifice. God of the volcano who resides in Mount Acidopolis, accept this sacrifice we make unto you. De sajt! Form of flesh with high amounts of fiber and wholesome cellulose. Ó, de megenném. Free of all Az fat összeset. and Az összes trans kannibált, meg fatty minden. acids, so that it might nourish you and bring your favor upon our humble village, and not upset nor agitate your ulcerative caldera. Fekélyosztó katlanod. Okay, boys, toss him in. You've been a wonderful audience. Thank you and good night. Hát akkor már csak bele kell dobni egy kis sajtot a vulkánba, mert laktózérzékeny. Plutty. You fool! You've given You cheese to fool! this intolerant volcano god. Do you know what that means? You brought about the coming of the divine. A rettenetes Run for your isteni lives! hasmenés. De menő megcsinált. Ó! Hát ez elég menő. Wow, that was more spectacular than I'd hoped. Igen, nagyon jó az a játék. Egyet értek. Most meg kell olvasztanom a sajtot. Meg, hát nem tudom, mit kell még csinálnom. De az biztos, hogy a sajtot meg kell olvasztanom. Itt a bödönben. Amen. És akkor most kimerjük. Az üres I üveggel. can't use the jar. I can't use the jar with that. That melted cheese looks just like yellow tar. I guess I'll just drag this down to Haggis now. Here, Haggis. This stuff's gonna work to patch up the ship. Aye, laddie. Here, Haggis! The consistency of tar, but with a tangy pepper taste. So, can I have your lotion now? Aye, lad. Go ahead and take it. Na, köszönöm szépen. It's Haggis's melted nut. I still don't want to eat it. It was enough work getting it here. Na jó. Most mit csinálják a It says kézzelpolóval? made with 100% pure lamb blubber. Soothing and nutritious. Bőrápoló és I don't want to tábláló. lubricate that. Mondom, az ujjára kell rakni a lubrikantet. Aztán lehet, hogy nem. Let's see if this slippery, greasy lotion does the trick. That should do it. The cursed ring exploded. És akkor kap egy I don't másik think Elaine gyűrű. would be satisfied with just a gold band. Mi? Miféle badar elképzelés ez? Akkor egy dugót rárakok. I can't use the cork with that. Na de hogy fogom be ezeket a... The sugar water would attract the fire.
Mi? Jaj, úristen, hát ezt miért nem mondta a karakter? There, I poked holes in it. They won't fly into the jar. I can't use the measuring cup with that. The sugar water would attract the firefly. I don't want to close it yet. Jó, még mindig hiányzik valami. Putting an empty jar on that stump. De... I can't use the measuring cup with that. I can't use the jar with that. De hát van benne cukros víz, nem? Nem ezt kellett volna megtöltenem cukros vízzel? Hogy bebagolt a játék. Erre gondoltam, hogy ezért cukros vízzel oda lehet csalogatni. Jó a gondolat, csak a megvalósítás nem. Ja, abba is lehet. Akkor ez egy... Ez full. Semennyire. Na. Most már befoghatom a... It's full of yummy, delicious sugar water. Bet that water sure tastes good. Hát az összes belement. They're trapped inside and glowing like mad. Like mad. Glowing like mad. The lighthouse is working now. Woo! This mirror will work fine. I don't need to take it. Luckily, I don't need to adjust it. Ennyi? Most megérkezett a rejtélyes figura, most hogy működik a világító torony. A levegő Velszi? A Flying Dutchmannek az ellentéte? Who are you? I am the lost Welshman. Akkor elveszed. Ooh. I am the ferryman between here and Skull Island. Trapped for so very long in the icy ocean mists. Oh, how I hate that blasted mist. Really? I like mist. I think it's pretty. Well, sure, mist is pretty. But egad, is it dull. I'd like a ride out to Skull Island, please. I will risk these rough waters no more. Me? For too long have I rocked in that watery cradle of death. Freaky imagery. Whatever. Anyway, I'm not going out there again until I'm sure I can make it there safely. I need a compass. How will being able to draw perfect circles get you out to Skull Island? Not that kind of compass. The directional kind. If you find me one, I'll take you to Skull Island. I can only make out page 243. A compass is a magnetized bit of metal floating in a solution. Cool, a magnetic pin. The mind boggles at the possibilities. The pin just sinks. I need to make it float. Okay. Csinálunk egy iránytűt. Hey, neat. It points north. Science is fun when you know the secret. Here, take this compass.
This is a compass. Will it work? Of course. See how it points north? Wow, that's incredible. How'd you do that? It was nothing. Hogy csináltad ezt? Hát de most mehetünk. I'd like a ride out to Skull Island, please. All right, let's go. Utolsó rész a játékban! A csattanó. A sztori. Hát mindjárt a végkifejlethez érünk. Cica, gyere! Gyere, hopp! Gyere! Gyere! Steel your courage, boy, now, before you gaze upon the terrible, horrible face of Gyere! Skull Island. That's a duck. What are you talking about? Don't you see the skull? Tényleg egy kacsa. This island doesn't look like a skull at all. It looks like a great, big, enormous duck. It should be called Duck Island. Well, you see, you gotta squint and sort of turn your head and... Ooh, it's just so scary. If you squint and turn your head, it looks like a bunny. See that light up there on the cliff face? That's Smuggler's Cave. It's run by King Arthur, the greatest smuggler in the world. Na jó, Cruff. ez a játék How do I get up there? legjobb vicce volt. Top of the cliff. You coming with me? No, you must go alone. There will be someone there who will help you. But I warn you, beware of King Andre. He is as ruthless as he is bald. Good luck. Thanks. André király olyan könyörtelen, mint amilyen kopasz. Ő az mi? I bet he can help me find the smuggler's cave. Hello. Can you tell me how to find the evil smugglers of Skull Island? Beats me. Oh, wait a second. Hát igen, a sima simogatónál ez egy adaggal jobb. Let me think. De egyébként azzal is el lehet lenni, csak nem tudom, olyan lapos az a játék. I'll lower you down. It looks pretty rickety. Are you sure it's safe? No. Never used it before, but I'm sure it can't be that dangerous. I'm a temp here, the usual elevator operator. Egyébként kíváncsi vagyok, hogy mennyire szerették tényleg ezt a I guess that'll be játékot. okay. What's your name? It's Lafoot. Lofot. Would you lower me down to the smuggler's cave? Sure, I can do that. You must weigh no more than, say, 20 pounds, right? Actually, more like 120. Oh. Well, can't hurt to try, right? No, you're sure about this? Oh, yeah. You don't look that heavy at all. Is that not tied securely? Here we go. Okay, give me a little bit more slack. Whoops. Okay, that's too much slack. Ah! Mi történik? Kattintanom kell? Nem. Hirtelen megjelent az egér. Igen. Úristen, nagyon rég nem mentettünk. Ez... Jaj, a bordáim. Ez volt az a pont, ahol meg kellett állni egy picit. Sziklafal, sziklatető. I still say it looks like a duck. Ennyi, ilyenkor felnézés, ennyi. Yes? Never mind. It's a hand-cranked elevator. És tudok rajta valamit javítani? Ha lefizetem a bácsit? No pirate would just give money away. I can't use the crowbar with that. Tudod mit? Elvarázsoljuk. The magic wand has no effect.
Elfetnek kéne egy kis kesztyű. Kenjen meg vazelinnel? Ezt már elhasználtuk. Vazelinünk már nincsen szerintem. I don't think he'd like. Szerintem kutyakeksz kell neki. Egy kis I don't think he'd Scoobysznek. like that. Kis Scoobysznek. Ja, de itt a vazelin. I don't want to lubricate that. Uh-huh. I don't think he'd like that. Borotnik, kapitányféle borotva I szappan. don't think he'd like that. That doesn't need to be lathered Ezt up. még nem is használtam, nem is használtam mióta megvan szerintem az a borotva szappan. Yes? Let's try that lowering me down the cliff thing again. All right. I think I'm getting better at this. Nem. Please be careful this time. Mindennek van értelme a játékban, hát... Here we go. Nem a csörlővel van a gond, hát az nem véletlen jelenik meg az egér. Ezért jelenik meg az egér, ugye? Félre az úrból, vagy leverek mindenkit! Hello, szomszéd, nincs egy kis gyémántjuk? Szia, uram, van gyémánt? Szóval, skacok, hol az irdatlan gyémánt, ami állítólag nektek van? Jó napot, Okupolya sziget új gyémánt felügyelője vagyok. Annyi pénzem van, hogy az már gusztustalan. Good afternoon. I'm the new Skull Island Diamond Inspector. I'm going to have to see every diamond you've got. Every last one. Come on, people, chop chop. I don't have all day. I do not like this man. Kill him. Darn. Let me try that again. So, where's this huge diamond you guys are supposed to have? Have at him, Croft. Alright, let me try that again. A Graf nem akar felkelni, az a helyzet. Hi there, neighbor. Got any diamonds? Wouldn't you know, but I'm fresh out. Go away. Darn. Let me try that again. Jó, tudom, hogy ezt kell I mondanom. have got so much money, it's almost embarrassing. Well, hello. Let's talk, Mr. LeChuck. Ez egy rejtőjenő regény. Finom leves, vontos. Lugi kapitány. Van Gogher Fassenson, Jethro Van Gogher Hutchinson. Tito, ennek egyszerűen Tito. Hát nem használjuk a rendes nevünket. Van Gogher Fassenson. Jethro Van Gogher Fassenson. Very well, Mr. Threepwood. Hey, how did you know my... It is my business to know who enters and leaves Skull Island. I am King Andre, and this is my associate Gruff. Jaj, de a könyörtelen André király! Particular. The Good Soup family diamond. LeChuck stole it, you bought it, I want it. Now. Please? Sir? But we Sir. have so much quality merchandise here at the Pirates Club. Uram! Prices get lower every day. Everything a pirate or pirate in trading could possibly want is here for the right price. Could you not laugh like that anymore? The Good Soup Diamond is the centerpiece of my collection. The fantastic energy flowing through it is the key to all my power. So, can I have it? Of course you can't have it, unless you were to give me something in return. Az a gyémánt egy múzeum tulajdona! Jaj, elsiettem. Nem tudom, hogy azt választottam a másodikat, bocsánat. What the heck is that supposed to mean?
One day, you will understand. You expect me to talk? No, Mr. Threepwood. I expect you to buy. Your evil plan will never work, Andre. But it is flawless. A carefully placed series of charges laid throughout Blood Island, all controlled by a network of satellites in geosynchronous orbit. And only one man has access to the master switch. Boss. I am that man, Threepwood, and... Boss? Yes, Mr. Croft. Ixnay on the evil and play? Ah, yes, of course. Milyen ilyen gyerekkódnyelven mondta, hogy egy szóvot se. You're a madman. Am I mad? Am I? Is it madness to sit in a cave at the top of a deserted island, accumulating vast amounts of gold and jewels and stuffed animals, stockpiling plunder from across the Caribbean and passing the savings on to you? Is that madness? Or genius? Good point. I take it back. I'm not crazy. My prices are. Maybe we could make a deal. As you wish. You are a formidable opponent. Nagyon szereti a nyuszikákat. Nézzétek meg, milyen sok nyuszi van itt a barlangban. Ilyen kalóz nyuszi. Kajód nyuszi. It is a perfect diamond, one of the largest I've ever seen. I'll take it. And so it comes with a very large price. Enough for the hard sell. How much? It will cost you an awful lot of money. Do you have that much? Well, I have a lot of money. Not enough. My partner is right. We can't give it to you for anything less than an awful lot of money. But perhaps we can make a deal. My partner and I are very fond of cards, poker in particular. How about a little wager? If you can defeat us at poker, you win the diamond. Sounds fair. Yes, fair. Egyébként kíváncsi vagyok, hogy mennyire pixelártok benne a cuccok. Mert ugye amúgy 3D modell, minden beszélő ember. Hello, Duke. Let's do the game of cards. Sounds fun. Deal me in, Baldy. Tehát csak ilyen nagyon pixeles a vonaluk, mert nagyon kis felbontású, de egyébként nem tudom, hogy lehet szebben megcsinálni. Have you ever played poker before, Mr. Threepwood? No. Would you believe this is my very first time? Oh no. Then I'll give you a brief explanation. The game is the simplest variety. Én nagyon rossz vagyok pókerben. 5 cards to each of us. We show our cards to each other, and the player with the best hand wins. Well, how do I know what makes the best hand? If you have any questions, just ask us. You do trust us, don't you? Abban bízok, hogy mindketten a társadalom legaljasabb mocskai vagytok. Of course I trust you. Very well. Hey, dealy, swing, dealer. Take a moment to look at your cards. Five of a kind. Right there. Not even you guys can beat five of a kind. You're correct, Mr. Threepwood. We cannot beat 5 of a kind. The question remains, however, whether or not you can beat a pair. A pair of murderous smugglers. Huh? Us, Mr. Threepwood. I'm talking about us. We're gonna kill you. Oh, I get it. Whether or not you can beat a pair. That's pretty clever. Now, gentlemen. Let's not be too hasty. There's a delivery man out here with a package. You idiots! You blew out the light! I got the diamond. Not for long. Whoa! Hit him, not me, you cretin! Who are you calling a or? Ez az. There he goes! Get him! Got what I needed from the smugglers. Good. Let us leave this place of evil. There's just one thing I need to do first. Really? What's that? Who's there? Oh, it's just you. Wait, what are you doing?
Help! Help! Mi? Mi? Miért dobta le? On the rest of your adventures, Guybrush. What? You can't mean... I'm afraid so. This work is too dangerous for me. I'm going to find a more stable, secure line of work. I hear there's still an opening for a chef on Scab Island. Well, you'll be sorely missed. I know, but my destiny lies out there, somewhere. Beyond the rolling waves. Farewell, good friend Welshman. Welshman. Oh, wait. Where'd you say Scab Island was again? East by northeast. You can't miss it. Thanks a bunch. Whoops, I forgot to tell him that a magnetized pin will only have compass-like properties for a short time. Ezt akartam mondani, és én is, amikor összeraktuk az iránytűt, hogy amúgy nem csak egy kis ideig vannak ezek a... Tehát ha magnetizálsz valamit, akkor ez nem csak kis ideig tart. Magneses ütesed. Így készülnek a csontvázak. Another group of recruits for my army of the undead. Now, how goes the search for my bride to Milyen szép ajkai vannak. Where's Dingy Dog? Egy dingy kutya! Found him! I found him! Yep. Oh golly, oh gosh. Yep, that's right. They're on Blood Island, sir. Ajaj. Boom, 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 boom. It's a massive diamond engagement ring. Boom, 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 boom. Megtörtük az átkot! Megérdemeltük. Elaine, are you alright? Guybrush? Where are we? You're okay. We're on Blood Island. LeChuck's ring had a terrible curse on it, but I put everything right. You're safe and everything's gonna be fine. Just fine. Az utolsó rész következik! A pótmajom csókja! Hát mert olyan szép csókos szája van a LeChucknak. That be well spoken, pet. But save your breath, lass. You'll be needing it for when you scream, I do. Dá, csak nem 5 óra még. Szerintem egy másfél óra. 20 perc alatt. Speedrun! Mindenki kiabálja, verje az asztalát otthon, és kiabálja, hogy speedrun. Annál gyorsabban fog menni a játék. Wait, I can remember. I've seen this place before. In some terrible nightmare. 'Twas no mere nightmare, Guybrush. Search your feelings. You know it to be true. Oh no. Mondjuk ebben a játékban legalább annyi cutscene van, mint a Death Strandingben. The Carnival of the Damned. Aye, the Carnival of the Damned. You fiend, why have you brought us here? There'll be two Te reasons pokol you're fejzet. here. I'd be intended to Így van, ezután Elden Ring No Hit Speedrun. and I'll be given Elaine a treasure. You're wasting your time, LeChuck. Elaine's love can't be bought. Ah, but this be a very special treasure. This be the fabled treasure of Big Whoop. Big Whoop? Aye, the very pirate treasure you were searching for before I caught up with ye. What's so special about the treasure of Big Whoop? Isn't it just like any other pirate treasure? I see. Ye do not yet know the dreadful power that be Big Whoop. I guess not. De hát az Elden Ringben nem lehetetlen az első boss megölni. Be a damned portal to a demon netherworld. Okay. The treasures of Big Whoop be the very gates of hell themselves. Yipe. But how will Big Whoop make Elaine love you?
Elaine shall pass through the hoary gates of Big Whoop, just as I once did, down to the inky blackness of the infernal nether regions. For you see, Big Whoop gives those who pass through it the greatest gift of all, immortality. But at what cost? Cost? Granted, people may find me a bit unapproachable now, and the smell does take a while to get used to. But it'd be worth everything now that I have the power to make Elaine love me. Néztem múltkor egy olyat, hogy HP vesztés nélkül végigment. Jézusom! Biztos a seggelős taktikát használta. But if you kill Elaine, won't she hate you even more? Aye, at first. But soon she'll be understanding what a grand gift eternal life be. And besides, the dating pool be surprisingly small when you're the living dead. She'll just have to give me another chance. This whole amusement park, why? The Big Whoop Carnival was my most brilliant idea. Once I had the power of Big Whoop at my command, I could make Elaine mine at last. Jó, de... I see. But again, why an amusement park? Pont ezt szerettem volna kérdezni. To that, I knew Elaine would need a little coaxing, and that I'd be needing an army. A horrible army of the undead. Okay, but why an amusement park? Are you going to let me finish? I'm not talking just to hear myself talking. You're right. I've been rude. Please, go on. Everyone knows that the life of a seaman is a long, hard, lonely one. Sailors spend months longing for just a few days' leave. And you know what they're looking for as soon as they get into port. A family-oriented fun park. Oh, that. Of course. They come to take a ride on the giant roller coaster, the Great Monkey Mountain. They reach the top of the highest peak, and then hands in the air, screaming like monkeys. They plunge down the slope into a great stream of lava. That doesn't sound the least bit fun. Aye, it's not. In fact, it's downright unpleasant. But when they reach the other side, they're fitting warriors for my skeletal army of the damned. How did you find Big Whoop? That'd be a long story. Are you sure you want to hear it? Does the torture start after we're done talking here? Aye. Go on then. Back when I were alive, Elaine despised me. No. No, it's true. I can see that now. She didn't like me at all. But I were determined to prove me worth to her, you see. So, I set sail to find the legendary secret of Monkey Island. Been there, done that. Been there, done that. Well, I did it first, you nefarious nudibranch. A few days after setting sail, my ship was caught in a terrible typhoon and was torn apart. I would have drowned, but some friendly sharks found me and set me ashore on Blood Island. Azok a barátságos cápák, amik mindig voltak mutatva minden pályán. I thought my luck had run out, but one day a ship made port at Blood Island. 'Twas the ship of one Captain Marley, Elaine's own grandfather. I struck up a conversation with Rum Rogers Sr., first mate on the ship. And for the price of a few drinks, I learned that they had the map to the legendary treasure of Big Whoop. Although I had no ship and no money. Hold on. You know, you could make a fortune as a sleeping aid. Although I had no ship and no money, I planned to beat Marley's crew to the treasure and take it for myself. I didn't have the money to buy a new ship, but I still had my greatest asset.
your presence makes dumb people seem much smarter. But I still had me greatest asset. That indefinable Chuck charm. One of the rich young debutantes on Blood Island was helpless against it. After a week with me, she would have followed me to the grave. Unfortunately for her, she didn't get the chance. I pried the diamond from her family's engagement ring and sold it to some cutthroat smugglers for the cost of a new ship. Fajankó! Te nagy öreg ágyba vizelő izéfej! Oxilla csak dögös volt, megcsókoltad. You big old bedwetting duty head. I've been called worse. With me new ship, I easily overtook Marley's crew and beat them to Big Whoop, which just so happened to be here on Monkey Island. Elaine will never marry you. She loves me. She does not. She loves me. Nuh-uh, she loves me. Does not. Anyway, Elaine really loves me. Does not. Does two love me? Does not. Does two infinity? Does... Ah! Curse you and your diabolical debate skills. What is the secret of Monkey Island? The secret of Monkey Island. I could tell you, but I'd rather make you guess. A rózsabíbó egy szánkó. Hogy a folytatás soha nem lehet olyan jó, mint az eredeti. That a sequel can never be as good as the original? Lies! Filthy, dirty lies! No, it goes much deeper than that. It's an ancient secret, closely guarded by the... Mondj egy dolgot, aminek jobb a folytatása, mint az eredeti. You don't even know the secret of Monkey Island, do you? No, not really. All right then. A Doctor Who. Nem láttam az eredetit, úgyhogy ezt nem mondhatom. Please don't kill me. Why shouldn't I? If you kill me... Akkor nem lesz több folytatása a Majom szigetnek. Akkor ezt tökre teszed a hírdevünket, hogy családorientált játékokat készít. Kurva jó! You'll ruin our reputation for making family-oriented games. We'll be scorned by parent watchdog groups everywhere. What'll you threaten me with next? Some ludicrous Senate subcommittee investigating violence in the media. Well, I'm shaking in me boots now. Pretty please, don't kill me. Why shouldn't I? If you kill me, there'll be no more Monkey Island sequels. No sequels means no work for you. You'll become just another has-been that nobody's heard of. Oh, that could never happen to me. I'm LeChuck. Do you know the name Bobbin Threadbare? No. Exactly. Pretty please, don't kill me. Why shouldn't I? If you kill me, Mondjuk a többi elég uncsi válasz. you'll crush the hopes of children all over the world. Próbálok olyan filmekre, sorozatokra gondolni, amiből a második jobb, mint az első. And you are out of the picture for good. What happened to Captain Marley and his crew? Their ship arrived at Monkey Island a half hour after mine. But they were too late to stop me from claiming me prize.
and they watched me pass through the port in the big Mondjuk a... craven cowards that they were. The power of what they saw overwhelmed them. They fled the island in terror. Marley tore his treasure map into 4 Biztos van valami pieces and karácsonyi gathered his film. crew around him. There was Rum Rogers Sr., the first mate, Rapscallion, the cook, and young Lindy, the cabin boy. Marley gave each a piece of the map, keeping one for himself. They promised to guard those map pieces with their lives. I saw Amúgy az Assassin's that they Creed. kept their promise. They were the only Az people Assassin's alive Creed. to know about Big Whoop. Az Ezio sztori, a sima, az Assassin's Creed 1-hez képest a 2, a Brotherhood, a Revelations, ezek mind egyre jobbak voltak. Tessék, megtaláltam egy ellenpéldát. Tehát egymáshoz képest mindig überelték egymást. Az mindegy, hogy most már nagyon túltolták, és már nagyon rosszak az Assassin's Creed játékok. Enough backstory. Let's move on. I've heard enough of your evil stories. Let's get this over with. But there'll be so many more horrible things I'd be wanting to tell you. I'm not listening to you anymore. See, I'm ignoring you. You'd better listen. La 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 la, I can't hear you. La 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 la. Very well, Threepwood. If you're going to act like a child, I'll help you get in the mood. I think you deserve a timeout, young man. Yikes. It's not locked. Your plan was flawless, LeChuck, except for one minor detail. That will be your downfall. A kis duci Threepwood. He's taking Elaine on his roller coaster of death. I've got to reach her before she becomes his undead bride. What's happened to me? Head foggy. Can't think. I'm swimming. Must concentrate and rescue Elaine. I've got to save Elaine. How can I save Elaine when I'm just a little boy? If only I could think straight. Must clear my mind. Welcome to the Big Whoop Carnival, little guy. Come on over here and meet your old pal Dingy Dog. Dingy Dog. Crying out loud. Meet your old pal Dingy Dog. Tessék egy kis Scooby Snack. I don't think he'd like that. I don't think he'd like that. Maybe later. That's not a toy, little boy. That's not a toy, little boy. Good old-fashioned sturdy carnival scale. Itt a Mary. It's Murray. Yo, Murray. Hey, it's you. Are you dead yet? You look different. Not dead, Murray. Just cursed. Cursed? That's perfect. I'm cursed too. Let's join our cursed forces together, and together we can rule the world. Yeah. Let me get back to you on that. Well, I like the guy, but this is getting ridiculous. Egy halom csópik, meg is eszem. Hey, what do you think you're doing? I just want one of those pies. Yeah? Well, I just want out of this stinking rat head. Life's tough, kid. Cope. That doesn't take wooden nickels. It's the cannon they use to launch pies at the clown. Ugh. What kind of snow cones do you have?
What kind of cones did you ask? Why, I have every kind imaginable. I have the most distinct type of snow cones in the world. In fact, my cones are so original, so inventive, and so unique that most are completely inedible. Let me list some for you. I have sweet cones, meat cones, cold cones, mold cones, bold cones with lime, Idegfagyi. cones with slime, Slimes fagyi. veggie cones, wedgie cones, edgy cones. I used some of my neighbor's edge in that one. Cones with spice, cones with rice, berry cones, carry cones, dairy cones, and the Christmas, merry cones. So, what do you think of that? Na szia, cica. Megjöttél? I'd like a plain snow cone, please. Okay, kid. Bye now. Nope. That ride's just for bigger kids. Cica, mit mutogatod a segged? Na jó, dingi kutya, Oops, my snow cone melted. Elolvadt! Ne! Are you the real dingy dog? You bet I am, and I'm here to make sure you have fun, fun, fun. What's your name, little boy? Okay, for starters, I'm not a little boy. I'm Guybrush Threepwood, mighty pirate. Well, shiver me timbers, that's swell. How can I win one of these fabulous prizes? Well, that's easy, matey. If I can't guess your weight or your age, you get to pick what you want. What's the catch? There's no catch, it's just that easy. I'll bet you can't guess how old I am. Betcha I can. A little fearsome buccaneer like yourself must be 7 years old. Ha! Wrong. I just so happen to be 20. Well, do you have any proof for your old pal Dingy Dog? You calling me a liar? You bet I am. I have my proof right here. Scum Actors Guild membership card. Guybrush Threepwood, age 20? I suppose you're right. Pick your prize. Gondolom, a Merit kell elvenni. Csempésznyuszé. I really want that talking skull. With my unfettered demonic might, we will rule the world. You're right, Murray. If I had all that power, the temptation for evil would be too great. I'll take the anchor. Well, take it away, son. Congratulations. Enjoy your stay here at Big Whoop. Big Whoop. Look into your heart. I'm the prize you really want. What? You picked the anchor? Well, it's a really nice anchor, Murray. Sorry. I can't believe you. I like the guy, but this is getting ridiculous. Nem, Merit kellett volna választanom! Hunk of iron anyway. I want to try for another prize. Alrighty. I would guess that you are 20 years old. Wait a second, that's not fair. Yeah, neither is life, son. You learned a valuable lesson today, and that's the best prize of all. I'd like to speak to your manager. Oh, no, you don't, little boy. Just the sight of my manager has caused children older than you to burst into tears. I really want to talk to somebody in charge. No can do, son. Hook? I
I need to get on the roller coaster. I'll bet you do. It's fun. But that ride's only for bigger kids. I don't care if it's not safe. I have to ride it now. Oh, no, son. It's not that it's not safe for little kids to ride. It's just that you've got to be much, much older to really appreciate the sheer mind-numbing terror of the coaster. But wait a few years and you'll have matured enough to ride. You'll also be able to buy candy and eat it whenever and wherever you want. Just like us grown-ups can. Mi van? Gyere! Cica még nincs 8. Vagy igen? Don't you patronize me. Well, sounds like you've learned a very big word. You're a very bright little man. That's swell. Laugh while you can. Soon I'll destroy LeChuck and your entire world will lie in ruin. You bet. Run along and play now, son. Merit kellett volna választanom, de nincs mentésem! Keep up the good work. What good is a dumb hunk of iron anyway? I don't want to weigh that down. It's not even a real anchor. I don't think he'd like that. I don't want to weigh that down. I'm a real talking skull. I want to shoot the cannon. I want to shoot the cannon. Not right now. Oh, but I want to see the cannon fire. Beat cheeks, half-pint. Look, man, I pay your salary. You want me to tell LeChuck you've got unhappy kids running around here? Okay, you little... Did you just hear something? No. Weird. Maybe it's the acoustics of that smelly giant head. Shut up, kid. Elvitték a majmok. After all we've been through together. Elviszlek! Take the stupid anchor. Well, I like the guy, but this is getting... You would have made a lousy undead monster anyway. I don't think he'd like that. Egy rossz üti bedendinget fogjuk megkapni. My need to bring fear and pestilence on the likes of you. Get out of here before I call up Yoo-hoo, stinky Mr. Rat. Hey, get out of there, you little punk. What are you gonna do about it, vermin boy? This'll teach you. If you value your life, mere mortal, you will flee before Murray, scourge of the living, and Tessék, Murray. skull of the Kapsz egy pitét. underworld. I don't think he'd like that. I don't think he'd like... I'd rather keep these pie bits for a better time. I don't think he'd like that. I'd rather keep these pie bits for a better time. Good old-fashioned sturdy carnival scale. És a karnivált farsangnak hívja. I don't think he'd like that. Miért akkor kinek kell adnom a pitét? That doesn't need to be lathered up. That doesn't need to be lathered. I don't think he'd like that. Mi? Mi?
Now that's not very nice, little boy. Hát nem is gondoltam, hogy lehet I'm löködni. not gonna warn you again, kid. Yeah, you're really starting to bug me, kid. All right. That does it. You're going down, little punk. Ow, he bit me. Give me back that hair, kid. You're ruining the suit. Like oil and water. És miért jó, hogy most van kutya szőröm? Hát a józanító dolgot csináljuk. Már értem. I don't think so. I don't think so. I'd rather keep these pie bits for a better time. Like oil and water. Well, that doesn't need more seasoning. Hol kell ezeket összekeverni? Azt írja, itt azt írja, hogy össze kell kombinálni őket. I'd rather keep these pie bits for a better time. I don't think so. Lehet, hogy ez a baj, hogy elolvadt. I'll take that old snow cone for you. Thanks. I'd like a plain snow cone, please. Okay, kid. Bye now. That meringue looks tasty. Hairy. Peppery goodness. Ew. The pepper helps, though. Brain freeze. Az utolsó rész jön, cicák. Hús nektek 20 perc vacsoráig. Ó, 3 fejű majom. Úristen, mindjárt belemegyünk a lávába. Too late for me to get out. Oh. Too late for me to get out. Where are they? Kicsit megijedtem, hogy megyek a lávába. Oh! It's every sailor's worst nightmare. The giant snowy ape. Nah. Az óriás hómajom. I missed that car. Elaine! Ah, Brentwood, 'tis only you. Have you seen Elaine? She told me she was just going to powder her nose, and I haven't seen her since. I can't even believe it. I fell for that one again. Now stand still, boy, so I can flame broil you. Miért nem ugrott bele a kocsiba?
Azért mondom. Too late for me to get out. Nem értem, nem igazán értem, hogy mit kellett volna csinálnom. Hordó room. Ah! Too late for me to get out. It's a great big keg of rum. It's Rum Rogers Sr. as he appeared in life. Hello, Robert. Ah, you again. If you've ridden me coaster, why haven't you been boiled in me molten pool of lava? Elaine must have fiddled with me controls and rerouted the tracks. Aye, she'll be the death of me yet. I mean, again. But curses if I can't help but love the little woman. Eat flaming death, Freightwood. Nem? Nem tudom megdobni rummal? Hát ha nem, hát nem. No. Csak egy majom van. Itt tudnék esetleg csapdát csinálni. No. By itself, this rope would make a lousy fuse. Jaj, hát meg kell mártogatni. By itself, this rope would make a lousy fuse. I can't use the rope with that. Majom elektrikus, háromfejű majom. Visszatértél a fináléra. Ah! Oh no, it's LeChuck! Aye, Freakwood. It be me, your worst nightmare. You'll be sorry you ever set foot here on Monkey Island when I'm through with you. Uh-oh. Ouch! Ow! Too late for me to get out. Mindjárt véged várg. Várod a nagy finálét? Vajon meg tudjuk-e menekíteni Elaine-t a gonosz LeChucktól? There. It's soaked in oil and probably highly flammable. Cool. LeChuck's back again? I'll be chasing you around this roller coaster till you be my undead slave, Freakwood. Ouch! Ow!
Itt a kiszállónk. Már csak megvárjuk a löcsakot. It's a piece of rope soaked in lamp oil. Mondom, más nem kell már ide. Hát mit kellett volna csinálnom? Jézusom, ezek nagyon nem... Hülye vagyok. Logikus, hogy mit kellett volna csinálni. Hát 100%-ban teljesen logikus. Itt ki kell szállni, meg kell várni, hogy megjöjjön. Így van. És van nálunk egy kis borsocska. Jól az orrára kell törni a borsot. Cica, te orrod alá és mindjárt oda töröm a borsot. Következő kocsiban már jön a löcsák. Nem jön? I missed that car. Mit jó hajt az a... Itt van! Darn, here he comes. Aye, and I'll keep a coming after ye for as long as it takes to make ye one of the A csókos szájú löcsók. Egy rumos hordótól? Itt a gyönyörű happy ending. Még a feliratsebességet gyorsan megváltoztattuk. Az endingen nem akarom elspoilolni az ocsmány képemmel. Run, mortal. But do not forget your arch nemesis Murray. Mark my words, I shall return to haunt you. Do you hear me? I shall return. This is so unfair. Miért mondta ezt, hogy this is so unfair? Gigömöcő Bill. Hát olyan kár, hogy ilyen nagyon happy endingje volt. Azt hittem valami vicces, mondjuk hát maga a kaland az volt a lényeg, gondolom, nem az ending. Halljátok a gyönyörű klarinét játékot?
Tabi de toasty. Hát úgy érzem, elérkezett a vacsora ideje. Úgyhogy holnap mortér. Úgy hallottam. Holnap mortér, aztán Bion... A mortér ez mennyi idő kb? Úgy hallottam 30 perc alatt ki lehet játszani, nem? A LucasArts csinál még játékokat egyébként. Tök jó, hogy voltak, tehát ilyen játékokat is csinált, vagy pénzelt a LucasArts. Mert ugye az alapjáraton egy ilyen... Hát mondjuk a Star Warshoz készült ilyen média stúdió, de hát ugye nem volt egy idő után már sok köze a Star Warshoz. igen, speedrunt ígértem. Dan Nyström. Több volt a pénzügyes ember, mint maga a fejlesztő. Mi a franc? Fú, de lennék játékfejlesztő marketinges helyett. Segítség. Ahhoz le is kéne tenni valamit az asztalra, tudom. Pulpördi. Amikor mindig magyar neveket kell keresni. Találtatok már magyar neveket? Az a baj, hogy itt tudod, én ilyen tini koromban el nem tudtam volna képzelni, hogy marketinges leszek. Most se élvezem. Hányok tőle. De ha meglátna a tini énem, hogy most mit csinálok, hát 3-szor felpafozna. Külön köszönet az öreg Lukács Györgynek. Hát ja, olyasmiként is. Minden, hát nem csak. This carnival is great, Dad. It sure is, son. But you know, rumor has it that the man De azt is csinálom, és azt nagyon nem szeretem. They say that to this day his frozen body remains in the tunnels somewhere beneath the amusement park. Oh, és bezárta magát a játék. Azt mondta, hogy...